223 vagyok, és itt van velünk Oregoni Zektor. Forduljatok egy erre, fiú, mert ez az András gyerek itt van. Na, és tehát bemutattunk ezt a szervert, az a neve, hogy Fun Park Minigame. Fun Park Minigame, és ez az egyik legjobb szerú, szerintem nagyon jó. És ezért elneveztem buli szerúnak, és mi a paintball, ez a bújócska, bocsánat. A paintball-lal kezdenénk. És tehát nekem tetszett a szerú, meg van olyan reklám, hogy készítjünk videót a szerúról. Hát én úgy gondoltam, hogy készítek is. Tehát... Oké. Gyere. Gyere. PB Red. Én most redbe megyek akkor. Ez lesz majd a paintball. Oké, Zektor, te már a váróba vagy? Ja. Én is red. Tehát ez a paintball, és így küzdeni kell. Zektor egy... Tehát ilyen a paintball. Itt van a könyv, kaptok ilyen boltkönyvet, és itt lehet vásárolni. Például én most vásárolok 50 hógolyót, és meg is kapod. És nem pénzbe lehet vásárolni, de lehet pénzből is, szerintem, hanem pontokból is lehet. Nem tudom. Engem is így Zektor. Itt van a szomhelyne, és tehát ilyen a paintball. Az ő szomhely. Itt van. Hát én. Én meg... Itt van valahol Zektor. Zek. Tehát most vége, és ilyenkor nyerni. Most következik az. Hát ez volt a paintball.
Oké. Igen, és menjünk várudvarba. Egyébként az emberek azt hiszik, hogy a bujócska ez Minecraftban gyerekes, de igazából nem. Itt nagyon bulis a bujócska. Nagyon sokan szeretik. Látjátok már, from engedés. Igazán a gyereket találkoztam már tegnap. És tehát ez a szerum nekem az egyik legjobb. Tehát ez benne van a kedvenceim között. Meg itt vannak ezek a nagyon jó megcsinált hirdetések, még a Play It-en is kint leszünk. Igen. Meg itt is írja, hogy Fun Part minigame. Igen. Semmi. Igen. Zektor, de nem jössz el. Mond. Mi? Hogy érted? Jó. Hát... Hát, akkor lehetséges. Én meg Dinnye, és mint látjátok gyerekek, igazából így nézünk ki, tehát látjátok, hogy itt egy búzablokk, aki itt megy, és így bele tudunk olvadni a környezetbe. Tehát ez így nagyon sokat segít, és igazából egy Dinnye blokk vagyok most így, csak ezt mi magunkon nem látjuk, de mások látják rajtunk, itt egy crafting table. És tehát így... Ja. Hát én Dinnye vagyok. Oké, arra mindjárt visszajön. És akkor most így el lehet bújni, tehát el lehet vegyülni. Most ja, például most én is elvegyülök itt egy oszlop mellett. És itt a hunyó. Én is. Kardot? Meg. Csak a fogó megtalál. Majdnem. Elbújjuk ide a fa mögé. Meghaltál? Igen, és akik megvannak, az fogóvá változik. Te... Igen? Ja, gyémánt kardot. És én most nem akarok én már láttátok, hogy beolvadok, én most így feladom magam. Itt egy crafting table gyerek. Hello Zektor. Én vagyok a Dinnye. Na. De is hol vagyok? Öj meg Léci. Aha. És akkor látjátok, hogy így felszerelkeztem, kaptam én felszerelést, és általában a szerver nem szokott laggolni. Tehát csak egy ilyen kis másodpercnyi laggok vannak, az kész. De ha valaki láthatatlan nektek, valamelyik ember, az nektek bug viszont. Az nem a szerver bugja. Így titek gyerekek, így titek gondolom. Jaj. Aha, a harmadik részben majd kint lesz. Igen, hát... És akkor most mi is fogóválunk, és nekünk is kell keresni ilyen beolvadt embereket. Például én már meg is találtam egy szénát. És meg is öltem.